Most mélységekből szakadt fel a szó, s nem csinált virág, nem papírhajó, de óceán setétjén égő gája, mit röpít a szív tajtékos dagája. A mélybe le, s a mélyből újra fel. Ma szólni nem lehet, s ma szólni kell. Szeretlek népem, mint halálig. Szeretlek népem, mint halálig. Tudtam én ezt, nem tudtam ezt soha, nem így. Míg jött a sors, a mostoha, és megmutatta, hogy te én vagyok. S ha te sorvadsz el, én is elhalok, mint a levél, ha elszárad a fa, mint a gyermek, kit elhágy az anya. Szeretlek népem, mint halálig. Szeretlek népem, mint halálig. Mi vagy te nékem? Szomjamra ital, sebemre ír és bánatomra dal. Tűzhely, amelyhez térni sose késem, márvány, amelybe álmaimat vésem át. Égen, földön, folyón, tengeren, rögön, hanton, koporsó fedelen. Szeretlek, mint halálig nemzetem! Szeretlek, mint halálig nemzetem! Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunjon ki két szemem világ, amikor nem rád tekint. Népem, te szent, te kárhozott, te drága. Népem, te szent, te kárhozott, te drága. Tudod-e, milyen öntudat kopár öröme húz vonz, hogy a táj nem enged? S miféle gazdag szenvedést taszít ide? Anyjához tér így az a gyermek, kit idegenben löknek, vernek. Igazán csak itt mosolyoghatsz, itt sírhatsz. Magaddal is csak itt bírhatsz, ó lélek. Ez a hazám! Ez a hazám!
Hazafiak! Ébresszétek fel a székelyek lelkiismeretét, hogy az egész magyar nemzet tudja! Ma szabadságharcunkkal átírjuk a történelmet! Nem gondolkodunk azon időszerűen! Lehetséges lesz-e! Nem fogadjuk el, hogy a jövő számunkra nem tartogat semmit! És hitből, szabadságvágyból és hazaszeretetből megszervezzük a székely szabadságharcot, és visszaadjuk a székely nemzet méltóságát! Nem fontolgatunk semmit! Nem méricskéljük erőinket, lesz-e elegendő belőle! Hanem nekivágunk! Megállni a vas előtt! Küzdeni az utolsó percig! Meghalni a csatamezőn! Lesz ágyú, puskapor és golyó!
meg! Előre! Süvít a golyó! Cseng a kard! Ez lelkesíti a magyart! Előre! Föl a zászlóval magasra! Egész tág hadd láthassa! Előre! Hadd lássák! És hadd olvassák! Rajta szent szó van! Szabadság! Előre! Aki magyar! Aki vitéz! Az ellenséggel szembenéz! Előre! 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 Magyar. Ő s az Isten egyet akar, előre! Véres a föld lábam alatt, lelőtték a pajtásomat, előre! Én se leszek rosszabb nála, berohanok a halálba, előre! Ha lehull a két kezünk is, ha mindnyájan itt veszünk is, előre! Hogyha el kell veszni, nosza! Mi veszünk el, ne a haza! Előre! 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 Thank you.
szoktam, ne. Egyedül vagyok, mire megjössz. Az egyetlen élő leszek. Csak tolpihék az üres ólban, csak csillagok az ég helyett. A temetetlen árvaságban, mint téli szeméttelepen a hulladék közt kapirgálva szemelgetem az életem. Az lesz a tökéletes béke, még szívemet se hallani. A pőre örökké valóság. És a tiéd, egyedül tiéd, kezdettől fogva neked készült a nagyszerű egyszerűség. Mint tagolatlan kosárember, csak ül az idő szótalan, nincs karja, lába már a vágynak, csupán ziháló törzse van. Mindenem veszve, mire megjössz, se házam nincs, se puha ágyam. Zavartalan heverhetünk majd a puszta elragadtatásban. Meg ne lopj, csak el ne pártolj. Ha gyenge vagy, végem van akkor. Ágyban, párnák közt, utca zajban. Iszonyú lenne fölriadnom. Az ormon üldögész, Stirdeden nékedért ifjú asszony alszik, mögötted szakállas haditettek. Vigyázz, kár lenne éltedért, s kár világodért, mit enmagad kapartál tíz kemény körömmel életed köré, míg körötted körbe-körbe lengett a halál, s íme újra leng, s lepotyognak a kert fészkei rémülten a fák tetejéről, és minden összetörik. Figyeld az eget, mert villámlás rengeti már, s cibálja a szép kisdedek ágyát, mint ők. Oly vékonyan és sírva sírdogál most az alvó férfi nép, hogy álmára törpú a szél, forog, dörmög és fölriad. S bámul rád ki ébren üldögész, míg száldos köröttet körbe röpke törgés, mert takaros csata készül itt, a cifra szél beszél felőle fennen és a felleg. Jó lesz szerelmet terítni asszonyodra. Thank you.
behunyván a szemek, s hideg már a szíve, kis pokol, mely száz meg száz ördögnek volt anyája, hol a bűnök mágiája égett kihambathatatlan lángolással. Hanem most már mindennek vége. Mindennek vége. Minden alszik. Behunyva a szem, hűlve a szív. Hagyom magam. Erőtlen hang leszek. Te szélvész légy, sodorj el! A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot! Megint beszélünk, csak beszélünk. A nyelv mozog, a kéz pihen. És nem volna baj, ha csak magam volnék, mert egy ember nem a világ. De ezer meg ezer van ki az ablán tépelődve rág. Sehonnai bitang ember, ki most, ha kell, halni nem mer. Kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. Mert ti az életet meg nem érdemlitek. Egész nagy csillagok voltak őseitek, és ti csak parányok. Ne adja a bal sors, hogy a szegény haza bajában reátok szoruljon valaha. Ti meg nem ónátok. Szíveteknek alig maradt egy szöglete, hová titkom magát póggyanán szövi be a hazaszeretet. És ez is csak addig van, míg jön az önérdek, és azt javasolja, hogy lesöpörjétek, mint hitvány szemetet. A magyarok istenér. Esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard, és mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. Ó, ifjaink, ó, én barátim, ti megkötött szárnyú sasok, láng a fejem, jég a szívem, ha végig tekintek rajtatok. Megállni félúton kívánsz? Csupán meg van tágítva rajtad, nincs eltörve még a lánc. Ha majd a bőség kosarából mindenki egyaránt vehet, ha majd a jognak asztalánál mind egyaránt foglal helyet, ha majd a szellem napvilága ragyog minden ház ablakán, akkor mondhatjuk, hogy megálljunk, mert itt van már a Kánaán, és addig... addig nincs megnyugvás. Addig folyvást küszködni kell. Talán az élet munkánkért nem fizet majd semmivel, de a magyarok istenére. Esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, s áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. Ha lesz ember, ki megmarad, és el tudja egyház dolgokat beszélni, mint valának. Akad-e majd ennyi bajt, higgyen, hogy ez történet, se beszédet nem veszi egy őrült, rémülésteli, zavart ész meséjének. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolga földben nem nyughatnak. Csak a magyar büszkeséget, na, csak azt nem emlegessék. Ezer éve ugye nemzet itt magának hazát szerzett, és ha jönne most halála? A jövendő mit találna, mi néki arról beszélne, hogy itten hajdan magyar éle? És a világ történet könyve, ott se lennénk följegyezve. Vagy ha lennénk, jaj, minékünk, azt olvasták csak felőlünk, élt egy nép a Tiszatáján, századokig, lomhán, gyáván. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Magyar vagyok. Mi most a magyar? Holt dicsőség halvány kísértete. Feltűnik,
S lebúvik nagy hamar, ha vert az óra odva mélybe. Hogy hallgatunk. A második szomszédig alig, hogy küldjük életünk neszét. És saját testvérinkik ránk készítik a gyász s gyalázat fekete mezét. Magyar vagyok, és arcom szégyenben ég. Szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk alig hajnalik, még másut már a nap úgy ragyog. De semmi kincsért, hírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet. Mert szeretem. Ön szeretem. Imádom gyalázatában is nemzetemet. Talpra, magyar! Híj a haza! Itt az idő, most vagy soha! Rabok legyünk, vagy szabadok, ez a kérdés! Válasszatok! A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk!
magzatkoromban. Úgy tudtam. Tudtam én. Üvöltöttem. Nem kell a világ. Goromba. Nem ringat. És nem ápol. Ellenemre van. És mégis itt vagyok. A fejem rég kemény. S tüdőm erősödött csak, hogy annyit bőgtem én. Születtem. Itt vagyok. Felnőttem. S mire? Ígértek néked valamit? Kérdeztem egyszer én magamban még süldő koromban, s mindjárt feleltem is. Nem! Senki semmit nem ígért, s ha nem ígért, a senki tudta miért. A hallgatag növények szerelme emberibb. A madár tudja tán, hogy mi a szabadság, mikor felszáll a szél alá, és ring az ég hullámain. A hegyek tudják, hogy mi a méltóság. Hajnalban, alkonyatkor is, a lomhán elheverő hegyek. Hegy lettem volna, vagy növény, madár, vigasztaló, pillangó gondolat, tűnő istenkedés. Kérdeztek engem? Számba vettek. Ó, a szám, a hűvös és közömbös. Nem érdeklem, nem gyűlöl, nem szeret, csak megfojt. Nézd, én vagyok, nem egy, nem kettő, nem három és nem 123. Egyedül vagyok a világon. Én vagyok, s te nem vagy te, s nem vagy ő sem. Én vagyok, s általam te. Én vagyok, én vagyok, én vagyok, én vagyok, én vagyok, s te nem vagy te, s nem vagy ő sem. Én vagyok, én vagyok, én vagyok, megőrülök. Én vagyok, én vagyok, én vagyok, én vagyok, én vagyok, én! Megcsúszom a végén. Én vagyok magamnak, s neked én te vagyok, s te én vagy magadnak. Két külön hatalom, s ketten mi vagyunk, de csak ha vállalom. Ó, hadd lejjen meg végre honnomat, segíts, vigasztaló, pillangó gondolat. Még csönd van, csönd, de már a vihar lehel. Érett gyümölcsök ingnak az ágakon, a lepkét könnyű szél sodorja. Száll, érik bennem, kering a halál, ring a gyümölcs, lehull, ha megérik, füstölg a halál. Élni szeretnék, lélek vagyok, arkangyalok égi haragja ég bennem, riaszt a világ. Sűrű erdő kerít, porfelhőben a nyáj, porfelhőben a távoli nyáj, porkoszorús katonák, dögölj meg, dögölj meg! Dögölj meg! Dögölj meg hát, világ! Ringas, emlékkel teli föld, takarj be, védj, villámmal teli ég, emelj fel, emlék, lélek vagyok, élni szeretnék. Köszönjük! Az én hajam olyan régen, s voltam az a...
Lett ágyú, puskapor és golyó. De mindenek előtt elszántság és bátorság. Az idő már eldöntötte, mi igaz és mi nem az. Az idő rostáján csak az igazság maradt fenn. Lett csapat, lett ellenállás, lett egy igazi szabadságharc. Gábor Áron hitt abban, hogy a kilátástalan, elveszettnek itt helyzetből is ki lehet törni. Ki hitt neki, mikor azt mondta, lesz ágyú. Azt álmodta, hogy eszükkel és karjuk erejével megvédik a székelyek szabadságát. Ezt álmodta a székely nemzeti hős. És mi azóta is abból élünk, hogy minden évben a magyarok istenére esküszünk, hogy kitartunk a szabadság mellett. Magyar. És hiába szaggattak szét szilánkokra, hiába tiltjátok meg, hogy szeressek, siratót kiáltok, hogy belereszkedt az ég s a föld, kettányér a vasárnapi asztalon. Mindenki igazáért jöttem, és addig élek, amíg szabadon szerethetek. Értem, jönnek a havasok, kékszemű tengerek, szemem helyén szilva, szájam helyén szőlő, amíg az igazság otthonunkban felnő. Addig tanulunk járni, amíg hazaérünk. Velünk jár a gyermek, aki meghalt értünk, aki nincs. De élő, mert akarjuk, mert gyermek. Nélküle nem lehet szeretni a szerelmet. Nélküle hazátlan minden vár, minden város, árva a falevél, a lelkünk is sáros. Érted, támadunk fel minden hétfőn újra. Övé az ég s a föld minden ország útja. Minden vizes pohár a kezében koccan, minden boldog magzat rágondol, ha moccan. Kezéből támad a szél, szeméből hull az eső, lábnyomában virág, világ árvája ő. A dagasztó teknő neki szül kenyeret, szemével szeressen az, aki megszeret. Valami furcsa összehangolódás, valami ritka rend, széthúzó erők erős egyensúlya, mély belső bizonyosság idebent, bizonyosság arról, hogy élni jó, szenvedni elkerülhetetlen, szeretni tisztán, megistenülés, meghalni szép.
s a kifejezést meglelni mindezekhez, megtalálni a fölséges igét, az igét mindezekhez. A béke ez. Orkán ordíthat aztán odakünn, robbanhat ezer bomba, kárba mentek, árt nem okozott. Bent csend. A béke itt kezdődik. Bent csend. Isten hozott.